Ez a videó arra fog készülni, hogy hogyan ügyeskedjünk a konyhába, és először is vegyünk elő egy szelet kenyeret. Megnézzük a hűtőbe, hogy van-e vaj vagy szalámi. Egy ízés, minden, az a lényeg, hogy van. Kell hozzá egy vajazókés. Ki kell nyitni, lássátok, én delmás, látjátok? Itt van. Ennek az a lényege, hogy igen. Levesszük a faszomról, ez a margarinról, ezt a szatyrot. Megfogom a vajat, lássátok. Rákenem ezt a kenyérre. Elég vékonyan kenjük, hogy másnak is jusson és spórolhassunk. És ne zavarjunk olyan sokat. Kész. Készen van a kenyér. Úgy gondolom, hogy ráteszik az zacskót erre a szarra. És kész is van. Egy ilyen delmás geci. Igen. Elővesszük a szalámit. A szalámi, meg minden szar, lássátok? Megfogom ezt a szalámit, és rá fogom tenni erre a kenyérre. De csak annyit, amennyit megengedhetünk magunknak, ez csóróságon ebbe a városba. Picsába. Raktunk rá 6 darab kolbászt. Ügyesen csomagoljuk be, elég értelmesen ezt a összerakjuk itt látják, összerakjuk abba a bajas kecet. Amire szükségünk van, az egy kés, egy paradicsom. És a paradicsomot most úgy fogjuk megcsinálni, hogy ebből így szeleteljük. Igen. Jó, figyelj! Milyen gyors, ügyes a kezem. Van gyakorlatom. Ráhelyezzük a paradicsomokat. Minden egyes szalámi darabra helyezünk paradicsomot. Jó, de guszta! Na. Utána ez kész, rátesszük erre is. Rátesszük erre is. Maradék paradicsomot meg lehet zabálni. Kurva jó! Elővesszük a sót. Teljesen mindegy, milyen só. Óceáni só, vagy kálé só, vagy mindegy. Megsózzuk a kenyeret. Itt van. Tadá! Jó étvágyat kívánok!